Yeah. Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán. Én továbbra is Orsi vagyok. Én meg továbbra is Doli. És Én meg továbbra is Bagira. vannak jó híreink a követőink számára, akik szeretnék már, hogyha Olaszországba is mutatnánk néhány képet, meg felvételeket. Mi is nagyon szeretnénk, higgyétek el, de húsvétnál előbb sajnos nem fogunk tudni lemenni, úgyhogy húsvétra már megvettük a busz, illetve repülőjegyeket, úgyhogy most már biztosan menni fogunk a kis házunkba. És hát addig is, hogy mi is gondolkodjunk előre, van nekünk egy elég rossz felbontású alaprajzunk a háznak a szintjeiről. Ezt a második epizódban egy-két képecskét vágtunk is be, hát láttátok, hogy videón is nagyon gyatra. Úgyhogy ezt próbáltuk egy kicsit feljavítani, felnagyítani és átrajzolni, és elkezdünk kicsit a funkciókban gondolkodni, egy ilyen funkcióséma, funkcióvázlat szinten fogunk tudni most rajzolgatni. Főleg, hogy ennek a rajznak azért úgy volt egy-két olyan pontja, ami a valósághoz nem biztos, hogy sok köze van. Tehát ott majd helyszíni pontosításokat kell tennünk. Jó, hát teljesen pontosak nem fogunk valószínű, mert a barlangos részek ugye... Hát igen, az eleve annyira meghatározhatatlanok. rusztikus, hogy gyakorlatilag csak lézeres pontfelvétellel lehetne viszonylag pontos térképet rajzolni róla, olyanunk meg nincs. Úgyhogy a teljesség igénye nélkül most próbálunk eljutni valameddig ebben az adásban, úgyhogy szerintem lentről fölfele fogunk haladni, tehát a bejárati szintől. A konyha szintet tudjuk még megtervezni, ami mögött ugye van egy nagy barlang, tehát annak a sorsáról is úgymond megpróbálunk valamit kitalálni, de a további két szintet azt szerintem meghagyjuk egy kicsit későbbre, egyrészt mert mire az sorra tud kerülni a munkák szempontjából, az jóval később lesz még. Igen, hát azt szeretnénk ugye vendégszintnek, és a legfelsőt majd a sajátunknak, így a terveink szerint. De az még annyira képlékeny szerintem ilyen értelemben, hogy ezt ráérünk majd akkor kitalálni, amikor már... Ja, ami most mindenféleképpen fontos lenne, hogy miután semmi vizes blokk nincs a házban, de ugye lent kéne tartózkodnunk, azért viszonylag tempósan majd kell a földszinti részen, máshol ugye nem nagyon van most erre a lehetőség, kialakítanunk egy vizes blokkot, mármint, hogy igazából mosdó plusz egy WC kialakítás. Ez az, ami mindenféleképpen ilyen elsőkörös feladatként hát kivitelezendő. Lent ott csatorna az van, elvileg víz is, azt még hogy lehet azt megnyittatni, meg megéleszteni, az megint egy nyitott kérdés még, de ugye ennyi a fix pontunk, hogy mindenképp kéne csinálni egy mosdót, meg egy WC-t ahhoz, hogy kényelmesebben lehessen ott tartózkodni. Igen, hát sajnos az áramellátással még előrelépésünk nincsen, de ott is tehát úgy napirenden tartjuk a témát, úgyhogy megint felvettem a kapcsolatot a Benedettával, és amint válaszol, majd nektek is be fogunk róla számolni. És felvettem a kapcsolatot azzal az építésszel is, aki annak idején 2016-ban azt a rossz felbontású rajzot is csinálta. Készítette a felmérési rajzot, és elvileg valami felújításhoz kapcsolódó vázlatrajz is volt. Úgyhogy én próbáltam vele fölvenni ez ügyben a kapcsolatot, hogy egy jobb felbontású rajzot sikerüljön szerezni. Hát meglátjuk, hogy válaszol, reagál-e valamit, de ha nem, akkor ugye nekünk kell majd teljes egészében fölmérnünk és pontosítanunk a tereket. Úgyhogy itt tartunk most. Na, kövessetek minket, mindjárt elkezdünk akkor rajzolgatni. No, ez itt a legalsó szintünk. Az ugye úgy keletkezett, hogy ezt a rossz PDF-et fölnagyítottuk számítógéppel, a képernyőn áthúzkodtuk a vonalakat, majd onnan papírra transferáltuk. Igen, hát ez itt az utca szint. Ugye itt egy szintben vagyunk, illetve egy nagyon picit kell föllépni az utca burkolatához képest, igen. És itt ez a kétszárnyú kapu, ami a videónkon is látszódott, tehát itt a bejáratunk.
és innen indul föl rögtön jobbra a lépcső. Itt pedig balra már ez el van falazva, és itt mennek föl hát itt az ejtőcső, a csatorna, gyakorlatilag meg mellette vízvezeték megy föl ebben a sarokban. Tehát ez a fal, ez itt megvan, és akkor itt van egy kialakított helyiség, aminek még nincs egyelőre funkciója, és itt egy bebújó, tehát ez egy nem normál ember magasságú bebújó nyílás van, és itt van egy a barlangba belsejébe egy ilyen nagyon szűk és alacsony. Azért is bebújó, eleve háromszögletű alakú, vagy ilyen, tehát nem egy téglalap, hanem egy ilyen trapézszerű furcsa nyílás gyakorlatilag a lépcső alatt, ami bebújik a barlang részbe, ami a helyiség mögé nyúlik be. Hát ezt majd jobban meg fogjátok látni, hogyha kihúzódik. Úgyhogy azért is van így rajzolva a vonal, mert itt nem tudjuk, hogy megy ez benn van a hegyben gyakorlatilag. Meg félig a szomszéddal van összeragadva, de igen, hogy ott meddig van bent neki a háza, és hogy van fúrva, faragva, az fogalmunk nincs kategória. Igen, itt látszik, hogy ez egy boltozatos helyiség egyébként, tehát ez egy ilyen keresztboltozat, úgy kell elképzelni, és itt, meg itt ez a boltozatos nyílás átment a szomszédba valamikor, és ezt elfalaszták, ez az egy utólagos fal. Igen, az ott szép sima fal is ráadásul, ott az a hátsó egy ferde rész, hogyha megmutatod esetleg, igen, akkor az meg ugye egy terméskő, tehát az a szikla. Igen. És ott mögötte, amit itt hát ilyen szögletesnek rajzoltak, az igazából nem szögletes, tehát ez a terület. Ez nem. Hanem az hát majdnem azt mondtam, hogy babél alakú valami. Féregnyúlvány. Féregnyúlvány, igen. Az igen, gyakorlatilag nem ilyen szögletes természetesen, hanem az egy ilyen kő üreg, gyakorlatilag természetes üreg. Hát igen, ez pincének kiváló egyébként, mert nem van alul hűvös. Igen, ez most tele van pakolva ilyen bontott cuccokkal. Hát meg amit levittünk ugye még a február végén, annak a dolgaival. Jó, szerintem van ilyen skiccpauszunk. Mondjuk ez az asztal, ez kicsit vicces lesz, de mert hogy vannak rajta repedések, de majd ez igyekszem. Ez is egy öreg antik asztal, de ezt itt az albérletben. Igen, tehát nem teljesen. No, megpróbálom a nyílászárókat először berajzolni, mondjuk kékkel. Tehát itt most per pillanat, ugye csak itt van egy nyílás van. Fal, igen, ezt így azért berajzolom ilyen szaggatottan, tehát ez egy nyílás, de fölötte ugye van fal. És hát arra gondoltunk, hogy mivel ez egy ilyen tároló lesz, valószínűleg, ezért hát ide ezért valami ajtót szeretnénk rakni. Tehát most így rajzolom, oké? Tehát valami ajtó lesz rajta. Hát az befelé nem fog tudni nyílni, szerintem, de ez nagyon keskeny az a hely. Az vagy tolóajtónak lehet elképzelni, szerintem, ilyen pajtaajtónak, tudom, amit eltolnak. Vagy kifelé kell nyitni, mert ott bent nagyon szűk az a hely. Meglátjuk, hogy lesz. De ezt most így emlékből mondom, hogy szűk, tehát lehet, hogy nem az. Jó. Ez a nyílás is eléggé szűk, tehát ez szerintem nincs több egy 60-70 centinél. Nincsen, meg hát
Jó, és itt találtunk ide támasztva egy deszka ajtószárnyat, ami valószínűleg innen lett leszedve, de ez nem mert hogy biztos. ott is megy ám fal fölfelé, mert ott van fölül Igen. most jelen pillanatban egy Igen, van egy kis ablak, áthidaló. van benne egy kicsi ablak abba az irányba, Igen. meg ott az oldalhelyiségnél Igen. is megvan a fal fölötte, Igen. és ott is van egy kicsi ablak egyébként. Igen, így van. Hát, mivel ezt szeretnénk ugye WC-nek, WC egy pici kézmosóval, valamelyik, még az is lehet, hogy itt csinálunk egy fülkét a kézmosónak. Ha És netán akkor- nem férne annyira. És akkor igen, itt Oda meg a falra kéne ráépíteni a mosdót. Na, Cica, te is beleszólsz? nagyjából a WC most így lesz. Nem biztos, hogy teljesen méretarányosan rajzolok. Na szóval, hogy ide mindenképpen kell majd egy ajtó, és hát ez erre kifelé fog nyílni, az biztos. Tehát, hogy ez akkor Másfelé ez nem tud sajnos. valószínűleg ez így lesz majd, így van. Tehát itt egy rendes ajtót fogunk csinálni És ezt rá. a fölötte levő bevilágító ablakot, azt meg érdemes meghagyni talán, hogy egy kis fény azért jusson oda be. Igen. És itt a falban van egy szellőző egyébként valahol. Igen, hát ez Föntebb. olyan nagyjából fejmagasságban Igen. ér ki az utcára. Hát Tehát- most az egy jó kérdés, hogy azt meghagyod ilyen bevilágítónak, vagy beépíted egy Uh-huh. szellőzővel Igen, és ezt nem rajzoltuk be, de itt mennek a strangok valahol a sarokba. sarokba. Igen, hogy ez mekkora helyet veszel, ezt majd még kiderítjük. És még mintha a padlón lett volna ott valami ilyen fedlap. Igen, csak azt Amit már meg egyik kell nézni felvételünkön se látszik. Az biztos, hogy itt van valahol egy Egy négyzetes négyzetes aknafedő, aknafedő, igen. meg ott még van egy furcsa luk a falban, ami most vagy kémény luk, ott pont a négyzetnél, azon a ponton valahol. Uh-huh. Igen, ez, Tehát az valószínűleg azt nem kémény tudjuk. nyílás, vagy valami hasonló lehet szerintem, de ezt meg kell majd nézni. Igen. Jó, tehát mi azt terveztük, hogy ezt a ajtótokot, ezt itt megszüntetjük. Tehát ami itt van, ilyen tok, azt el fogjuk bontani. És akkor ezt a felső részt is megpróbáljuk kibontani. Tehát itt bontani fogunk. Illetve hát ezt a részt is itt várhatóan bontanánk. Így pedig, ugye ez egy kérdőjel, hogy itt bejön-e valami, és ezt is föl kell fedeznünk, hogy az ott micsoda. És hát ennek a helyiségnek gondolkodtunk a funkcióján még, de azt beszéltük meg, hogy jó lenne egy ilyen kis közösségi fogadótér. Hogy is neveztük ezt el? Hűtőmágnesboltnak. Nem. Nem, az csak egy vicces, mert ugye sok városkában szoktak lenni ilyen kis boltocskák az utcákban. Hát itt nincsenek ilyenek. Tehát mondjuk legyen ez egy társalgó, jó? Tehát majd itt fogja, amíg a lakály fölengedi a felső szintekre az embereket, addig itt fognak csörögni. És várják, hogy beenged, mint házi úrnő. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy akkor itt van egy kis asztalka, itt meg be lehet tenni akár egy ilyen ücsörgőt, vagy két fotelt. Egy esernyőtartót, azt mindenképpen kell tenni. Hát itt erre a falra lehet ilyen kis asztalt és esernyőtartót igen behelyezni. És akkor itt ilyen fotelekbe lehet ücsörögni. Nagyjából egyébként ez a fal majdnem 1 méter vastag. Tehát az 1 méter, csak hogy jobban érzed a méreteket. Mert ott akkor ez egy nagyon picike asztalka, amit oda. Igen.
Hát lehet, hogy nagyobb lesz, igen. Akár így. Jó, tehát hogy ez egy társalgó. Erre a részre meg lehet egy szép tálaló szekrényt, vagy még akár el tudom képzelni, hogy egy hűtőt is bepakol az ember. Hát ideiglenesen mindenképpen. Na, szóval ez a szint ez szerintem, és itt pedig a tároló, tehát itt polcokat lehet tenni, és akkor itt be lehet Hát azt nagyon rakni. fel kell majd ott még méricskélni, hogy mit Igen. lehet, meg mit nem lehet, mert nagyon keskeny az a luk. Én bemásztam oda, tehát és jelen pillanatban ugye a saját holmink egy részével van megpakolva, mert ugye ahogy kipakoltunk az autóból, ott nem nagyon volt idő arra, hogy válogassunk, meg pakolgassuk, meg helyre rakjuk a dolgokat, úgyhogy most ez az alsó szint, ez gyakorlatilag csurig van rámolva. Tehát itt tűzifát, meg ilyesmit, zöldséget, gyümölcsöt, krumplit, répát, akár almát, ilyesmit lehet berakni. Ami viszonylag egyenletes hőmérsékleten tárolandó és hűvösbe. Ja. Jó, tehát ez szerintem ez a szint. Ezek tudom, hogy ezek ilyen gáz. És valószínűleg az egyik a szomszédnak a gáz befogadója. Igen, ez lehet valószínűleg a miénk. A másik meg ott van még azon az oldalon, az meg a víz. Igen. És az áram az emeleten jön be, a lengő kábelen, igen. És onnan megy le a utcai lámpába, meg osztódik át a szomszédnénihez is egyébként. Ugye, aki itt most a rajzon rendezői bal felé van, ott az erkély alatt látszik a képeken egy kábel, ahogy átmegy, tehát valószínűleg ő onnan kapja az áramot. Igen. Hát ezzel a lépcsővel szerencsére már sok teendőnk nincsen, igen, mert ez egy nagyon szépen meg van kőlapokkal burkolva, ez nagyon szép. Hát itt a fal, azt meg kell vizsgálni, mert itt még minthogyha valami nedvesedés is lett volna. Igen, mert ott ugye a másik szomszédtól, igen, erről az oldalról ott egy terasz van, itt van a fal. Igen, ez a szomszéd terasz. Csak azt nem húztad ugye át, hogy ez itt a, igen, ez a fal rész. Hát ezt még áthúzom, igazad van. Igen, vastagabban. Valameddig belóg, azt most mindegy, és akkor ott kezdődik beljebb a házat, nekik egy ilyen körülbelül talajszintől ott egy ilyen kis teraszos rész. Tehát ott simán elképzelhető, hogy az esővíz összegyűlik, és ahogy folyik lefelé, akkor nem ki az utca felé megy, hanem egy ideig befolyik a fal tövébe, és akkor ott áztatja a falat. Tehát ott azt be kéne valószínűleg szigetelni ezt a teraszt. Csak hát az ugye nem a mi területünk, tehát majd valahogy meg kell velük egyezni, hogy igen. mégis hogyan, meg mint. Jó, tehát és szerintem most ennyire fogjuk tudni kialakítani, remélhetőleg. Én most egyelőre ideiglenes egyébként erre ráírok egy M betűt, ami a mosógépnek a jele, mert hogy valahol kell most per pillanat egy mosógépet is, kell majd egy mosógépet is valahova elhelyeznünk. Hát ez van. És ez ugye, mivel itt jön be a víz, és itt megy ki a csatorna, tehát ez így logikusan most szerintem ide lenne praktikus elhelyezni. Később majd igen, hát de ami most a húsvéti hétnél a legfontosabb lenne, ott az a kétbetűs pottyantós, mert most ha nagyon kell vizet venni, akkor veszünk ott szemből a kútból inni, meg kannába, meg vödörbe, akármibe el tudjuk vinni a kúttól a vizet, de mondjuk a dolgunk elvégzéséhez azért praktikus, hogyha van egy WC. Tehát az lenne az egyik legfontosabb teendő, hogy oda fölcsapjunk egy ilyen WC-t. Na, szerintem menjünk a következő szintre. Jó, tehát egy kicsit erről is beszéljünk. Tehát itt látjátok, hogy most ugyanolyan tájolásba raktuk le a papírt, és itt jön föl a lépcső, és itt megy majd a következő szintre tovább. Tehát itt azért van ez a törésvonal, mert ugye ez mind a két szintre vonatkozik ez a lépcső. Jó, tehát itt jövünk fel a földszintről, és akkor ez
már elkezdték kialakítani, tehát az azt jelenti, hogy ebben a sarokban van egy kandalló, egy épített kandalló. Az már ott van. Ez már ott van. Vannak vele némi nemű problémák, például a hamuzonnyílás nincs rajta kialakítva, amit Már a kandallón ott van, csak eléfalasztak. Igen, Jól nézem, jó érzékkel. Tehát ez el van falazva az a nyílás a lábazaton, amin a hamut ki lehetne szedni. Na, így fogalmazok. Itt van ugye egy ablakunk, és akkor itt megyünk hátra a barlangos... Még nem, mert az ott csak egy ablak jelen pillanatban, az egy kis pici vonalkár, csak ezért kell majd azt áthúzni, ami... Igen, így van, és akkor mindjárt áthúzom ezt is. Jelenleg ott a sarokban van egy bejárat. Ez a bejárat. A barlangos részben, az meg ott az a hatalmas nagy... Hát igen, ez így látszik, hogy ez a fal ugye nem is párhuzamos, legalábbis a felmérések szerint, majd ezt ellenőrizzük, hogy ezek a méretek így stimmelnek-e. Na most ugye erről tudni kell, hogy ennek az alsó része, ez ugye az alsó szinten levő barlangnak a teteje. Tehát ez még terméskő. Itt nincs ez a hátsó rész kiépítve. Igen. Úgyhogy nagyon furcsa, mert a fényképeken nézegettük, ott látszanak a sarkokban mindenféle ilyen kupacok, de hogy most az egy homokkupac, vagy még ott esetleg a kő döntött úgy, hogy ő ott még sziklaként befotózza például ezt a sarkot. Mert itt láthatóan magasan fönn vannak a törmelékek, de ugye az tényleg sziklán van, vagy lent a aljáig, ez fogalmunk nincs, tehát itt a... Igen, itt ezen a részen nincs berajzolva, de ilyen sziklapadozat van. Különböző magasságban. Ezeket föl kéne nagyon mérni, tehát Jó, szerintem én rárakom ezt a másikat, hogy kicsit demonstráljuk a... Csak másik fele, igen. Igen. Hogy meddig lóg be az alatta levő szint. Hát az gyakorlatilag ott a bejárat alatti szakasz. Tehát, hogy itt láthatjátok, hogy ez, amiről beszéltünk, ugye ez a barlangos hátsó traktus, és itt ugye ez a előfala. Ez alatt itt már a hegy van konkrétan, tehát ennyi üreg van aláásva az alatta levő szinten. Igen. De ennek is olyan alacsony a magassága, hogy gyakorlatilag... Tehát jó eséllyel ott lehet, hogy tényleg van valami padozat, hiszen nem mentek tovább azzal a barlanggal ott lett. Igen, tehát itt beleütköztek valószínű a szálkőbe. És akkor azt mondták, hogy ez bontsa ki kinek több anyukája van. Igen, tehát hogy itt még tudtak egy kicsit vésni, ásni, de itt már egy olyan sziklatömb van, olyan masszív sziklatömb, ami itt is kibukkan még a fölötte levő szintre, pedig ez már ugye egy ilyen 3 méterrel hát ezt meg kell néznünk, hogy a konyha padló szintet tovább vetítve az még föllóg, vagy már alatta van, mert mondjuk célszerű lenne ezt a két szintet egybe dolgozni. Igen. És egyébként itt is ilyen 270 körüli belmagasság van ebben a helyiségben, igen. Tehát nem is annyira alacsony. Tehát teljesen normál, használható terület ez, és ez erre is vonatkozik, hogy ugyan boltíves, tehát ez ilyen dongaboltozatos, tehát itt a szélső falak felé csökken a magasság, és itt középen van ugye a legmagasabb, de hogy itt is megvan a 270-275. Nem tudom mihez képest. Igen, nem tudjuk mihez képest, tehát a jelenlegi szinthez, de ugye az nincsen rendesen kialakítva ez a padlószint. A lényeg, hogy ezt majd egy szintbe kell hozni, hát ezt a padlót. Föl kell nagyon mérni, hogy mi van, mert lehet, hogy egyébként nem lehet megúszni, hogy vagy ne léptesd magasabbra, vagy ne léptesd lejjebb. De hát ezt majd meglátjuk ott. Ezért is lesz izgalmas majd ott egy kicsit elkezdeni pakolászni. Hát mert... igen, mondjuk kiderül, hogy sítkupac vagy szálkő. Jó, tehát most ezt próbálom még egyszer ugyanúgy átrajzolni.
Tehát itt van egy ablakunk, ami egy kétszárnyú ablak. Úgy van. És ami megvan, ugye az fixen ez a kandallónk. Ezt majd bemérjük, de igen. Így. Tehát ez a kandalló. Oké. Jó, itt befalasztak ilyen, hát most vagy átjáró, vagy ilyen falba. Hát valószínűleg átjárók voltak, és abból csináltak ilyen vezetékfölvezető vagy igen, ilyen dolgokat, strangok vannak. strangokat, ott a sarokban ott még ki is lóg. Igen, tulajdonképpen itt igen. Így van valahogy. Viszont azt a két falat, tehát ezt itt oldalt, a kandallótól a sarokig, meg itt egy ilyen kis darabkán, ott azt gyakorlatilag kiegyenesítették függőlegesre. Igen, tehát és itt le egy van csempészve. Van, igen. Láthatóan valamilyen gipszkarton, vagy valami hasonló előtétfal hozta függőlegesre, és az van becsempészve. És ebben a sarokban ki van építve egy hideg-meleg víz csőcsonk, meg egy csatorna cső is, amit valahol lebűvészkedtek valahova, tehát ezt is ki kell deríteni, hogy rendesen be van-e kötve, mielőtt úgymond beleengedünk egy mosogatónyi vizet a falba. Igen. Hát itt most megcsinálom ezt a lépcsőt. Megrajzolom. Igen, ez már az, ami egy szinttel följebbre visz. Igen, tehát itt már... ez a lépcső már nincs meg, vagy felújítva, tehát ez még a régi verzió. Igen. Amivel majd még el kell dönteni, hogy ez hogy lesz megalakítva, de az az alsó szinten levő lépcső, az viszont meg nagyon szépen ugye meg van pakolva. Tehát az látszik ott már elvileg. Jó, és akkor itt van most per pillanat egy ajtónk. Igen, a belső felén, a barlang felüli felén a falnak körülbelül. Mindegy, és az befelé nyílik. És ez befelé nyílik, így van. És nagyon szép ajtaja van, tehát azt még mondtuk is, hogy érdemes megtartani. Itt na, ott van egy pici luk. Ablaknyílásunk. Ilyen kis kukucska nyílás. Hát igen, egy max. Fél méter szerint. Igen, hogy a fény, kis... ugye, hát valamikor ez lehetett a barlanglakás egyik helyisége, és hát ennyi volt az ablak, és ennyi volt az ajtó rajta, tehát ennyi nyílás volt, és a többi az ugye mind ilyen tömör kőfal, illetve maga a szikla. Ott leghátul, igen. Na hát kezdjük a konyhával, mert az már ott, ugye itt le van, padlóburkolat van rajta, és a falakon is megvan egy ilyen csempe burkolat. Mi azt beszéltük, hogy ezt az ajtónyílást, amin egyébként most már az ajtószárny nincsen, ezt leszették róla. Tehát, nem is tesszük vissza. Hogy ezt mi nem tennénk vissza. És hát itt tud lenni ugye a konyhapult, mi most ilyen betörten gondolkodtunk ebben. Hát mert akkor könnyebben megközelíthető a kandalló is, másrészt meg igen. Összedolgozható a két tárgy. Igen, tehát itt tud lenni egy kétmedencés valami mosogató. Még nem tudjuk. És lehet valószínű, hogy az egyik medence alá talán belepakolható a mosogatógépünk, ami egy 45 centis széles, tehát az már meg is van. Az még ugye Kispestről. Tehát így a pult alá be lehet rakni majd. Ugye a vízkiállások, csatorna kiállás miatt ez praktikusan ide lenne jó, és a tűzhelyet meg ugye valahova ide. Hát, hogy az a tűzhely milyen tűzhely, az majd eldől. Azt még nem tudjuk. Igen, most ide így rajzolom. És akkor itt az a kandalló. Tehát ugye nem olyan nagy előkészítő pultfelület jut, de amennyi jut. És ezt a részt az ablak alatt meg esetleg be lehet még ilyen paddal, kis ücsörgős, kis kuckóvá alakítani. Igen. Valahogy. Kis polcocskával, ami a párkány. Oda lehet elhelyezni mindenféle. Úgyhogy ezt gondoltuk, illetve hát ezen itt ugye van egy fölmenő kis vékonyabb falazott falu, hogy itt lehetne egy ilyen reggeliző pultot kialakítani, azt még nem tudjuk, hogy mekkorát. Hát még ugye elvileg csak egy ilyen és akkor ennek a lezárásaként valami magasabb letört, ilyen 45 fokba letört polcos
elemet. Igen, tehát igazából ez egy ilyen polcos tároló akarna lenni, mert hogy ez csak 40 centi széles, ez nem reggeliző pult még azért. Ugye ott abban elmélkedtünk, hogy esetleg úgy is meg lehet csinálni ezt a polcos elemet, hogy az ajtaja fölhajtható. Igen. És hogyha éppen reggelizni akar az ember, akkor fölhajtja, elfogyasztja a dolgait, aztán utána vissza is csukható. Igen. És akkor nem akadályozza annyira ott a jövés-menést. Ha előkészítéshez, konyhai munka közben kell, akkor szintén lehet használni ezt a kis asztalkát. Rajzoltam párnákat. Helyes. Lehet ülőpárnát is tenni rá. Kávésbögrét hova rajzolt? Ide a kávésbögrét. Másik kávésbögre. Hát, hogy akár oda is, igen. Szóval ott ijeszgetik az embereket a bögréim. Jó, tehát hogy ez egy fölhajtható, lehajtható asztal lap tud lenni. És mellette meg ugye polcok, meg akár felső szekrény, mert ez egész, hát az egész ott magasba a plafonig mehet elméletben. Menni. Mert itt meg csak polcokat szeretnénk rakni. Hát az már csak azért is praktikus, mert az is ugye ilyen boltozott helyiség, tehát ott egy idő után nem függőleges a fal, hanem elkezd így görbülni. És a felső szekrények meg ritkán szoktak utána görbülni az ilyeneknek. Úgyhogy ezt tudjuk, illetve, hogy ezt az ablaknyílást gondoltuk, hogy hát eddig a pult szélességig valahogy itt megtörnénk, de akkor ezt pirossal rajzolom, bocsánat, mert eddig a pirosat használtam bontásra, és itt is. Egy kicsit szélesebbre, és mondjuk lebontani a padlószintig, hogy itt át lehessen járni. Így. Hát ezt nyilván meg kell nézni statikailag minden egyéb szempontból, hiszen azért van fölötte elég rendesen a házból. De nem hinném, hogy egy ilyen stabil vastag kőfalak esetén ez nem megoldható. Igen, ezt ilyen másik irányba rajzolom, mert hogy ennek ugye alacsonyabb, tehát az ablaknyílás alatti parapetfalát. Hát azt mindenféleképpen ki lehet bontani, az biztos, hogy nem gond, hiszen ott már a súly átterhelődött a két másik irányba sapozott oldalára a falnak. És akkor itt ugye megnyílik egy rendes átjáró ebben az irányban. Ezt az ajtót, meghagynánk, és arra gondoltunk, hogy mivel van olyan funkció is, hogy mosógép, meg vasalódeszka, porszívó, felmosógép, meg egyéb ilyen háztartási bizbasz szerek, amiket muszáj, és ez a konyhában ez abszolút nem fog elférni. A felsőbb szinteken meg nem ilyen funkciókat szeretnénk elsősorban, ezért itt van egy elég nagy terünk, meg egy ajtónyílásunk, amit most vagy befalazunk, és meghagyjuk csak, hogy itt lehessen bemenni, vagy hogyha ezt funkcióval akarnánk ellátni, akkor ide csinálunk egy helyiséget, és azt gondoltunk, hogy egy ilyen hát az nagyjából 2 méterre lett bemérve. 2,5 méteres hosszúságban, hogy ez most itt lesz, vagy itt lesz, azt még nem tudjuk, de akkor ez a szélesség, ez így. Hát olyan nagyon vastag falat talán nem kell. Most ez csak egy kartonválaszfal lenne, az egy. Még az is lehet, hogy ezt így megint csak letörnénk, igen. Így. Na, akkor most már rég összefirkáltam. Jó, tehát így nagyjából értitek a koncepciót, igen. És hát azért ennél lightosabb lesz. Tehát akkor itt lehet egy polcot végigvinni, de nem lett egyenes. És akkor itt beférnek ugye pult alá rakva a mosógépünk, meg a bármi más vasaló, porszívó, akármi. Ami egyelőre még ugye a földszinti falnál van, de... Igen, és akkor fogasra föl lehet akasztani partvist, egyebet. És akkor ez egy kis HK. Jó, ez itt a konyha. Konyha, és hát ugye van egy szép nagy terünk még így is. Ugye itt vannak ezek
tudom én, milyen bizonytalan eredetű bizonytalan területek, amik most sziklapadok. vagy domb, vagy nem, Igen. majd elválik. Hát itt tudnánk, hát nagyjából most itt csak berajzolok egy vonalat, hogy itt lenne egy ilyen kis Hát társalgó. ücsörgős, beszélgetős Igen. valami. Esetleg TV funkcióval. Akár úgy, hogy behúzunk ide valami falat, Hát, ilyen kis alacsonyabb falat, és akkor itt tudunk tenni, mit tudom én, egy kanapét. Egy kétszemélyes kanapét, vagy akár azt befordgathatjuk erre is, és akkor itt tud lenni egy, nem tudom. hát itt minden Asztal. azon múlik, hogy mi van a sarokban. Igen. Tehát ezt addig nem nagyon lehet ki részletezni, meg találni. Igen. És akkor ezt a részt meg szeretnénk, ide befér akár egy vagy két hűtő is, majd meglátjuk, vagy ilyen szekrény. Hát meg bortartó, meg Igen. ilyen finomságtartó, Igen, polcok, nem tudom. meg valami szép nagy. Igen. És itt meg egy szép nagy étkező asztal, Amit aztán ott körbe lehet. stb. Jó esetben még ott a hosszú oldala mellett is elférsz. Ugye az ott a hátsó fal, amin most rajzolt Orsi, ugye az a terület az ott mint nyers kő. Tehát az a sziklának a Igen. oldala. Igen. És itt, hát, hogyha nem megyünk 2,5 méterbe, akkor itt majdnem 3,5 méterünk lesz, tehát ott azért simán el kell tudni férni, hogy a hosszanti oldala mentén is üljön valaki. De akkor is, hogyha viszonylag nagy asztalt rakunk. Igen. És a föntről a asztal fölül kapna ilyen belógatható megvilágítást, vagy valami kis pohárszékszerűt ott a feje fölé, amiből szintén jön kis fény, akkor egy nagyon hangulatos, beücsörgős étkezős helyé tudna válni ott a háttérben a barlangfallal. Igen, hát itt olyan nagyon szép fényeket lehetne elhelyezni, ilyen kis helyi Hát én súroló fényeket. fényeket, így van. És itt is lehetne helyi fények, fényforrások. Akár így rajta ilyen állólámpa, és itt is ezeket a sziklapadot is szépen meg lehetne Hát világítani. igen, az minden attól függ, hogy az ott milyen. Tényleg fölmegy egy fél méter magasba, ott még a kő, amit mondjuk levésni valószínűleg horrorisztikus meló lenne és fölösleges, Igen. mert akkor inkább kihasználjuk valami feature-nek. Igen. Hát ha ez egy jó világos helyiség lenne, tök érdekes növényeket lehetne ültetni bele, de így azért nyilván nem működik. Igen. Hogy... Tehát itt ilyen helyi fények, de itt az érkező fölött lehetne belógatott lámpa. Hát ezt próbáltam ezt az előbb majd- én is Igen. fölvetni. Tehát simán ilyen. Akár itt is. Na, ez egyszer 18 perc, meg van már 16 percünk. És akkor ez az étkező Igen. nappali. Na hát Jó. ugye ez az első két szint. Ez az első két És akkor még van kettő, amiről most már nem biztos, hogy érdemes beszélgetnünk. Úgy legközelebb. Egyrészt, mert nagyon képlékeny a történet, másrészt meg már azért túl hosszúra is nyúlunk esetleg. De írjátok meg kommentben, hogyha nektek is van valami javaslatotok ezzel kapcsolatosan, vagy véleményetek, és azokat szívesen olvasnánk, és mindenképpen akkor reagálnánk rá a következő videóban. Jó? Pontosan, sőt, hát hogyha netán húsvétkor ki leszünk, akkor lesz valószínűleg egy kis húsvéti beszámoló, hogy egyáltalán hogy húsvétolnak errefelé. Meg ha netán úgy adódik, és van érdeklődés, ez szintén jó lenne, ha jeleznétek, akkor esetleg élőben is bejelentkezhetünk a helyszínről, hogyha megoldható technikailag. Hát Így ez van. nyilván mobilnet, meg minden egyéb függvénye, tehát nem 100%-os az ígéret, de
végül is használtunk onnan internetet már úgy, hogy tudjuk, hogy működik, csak megfelelő sávszélességet kapunk-e, vagy egyéb, ezt nem tudom így garantálni. Úgyhogy találkozunk majd. Minden esetre, hogyha van ilyen igényetek, vagy kérdésetek egyéb, akkor várjuk szeretettel addig is, és akkor igyekszünk ezeket ott megválaszolni majd. Meg rögtön akkor meg is lehet nézni, ha már terepi felvétel. Jó, köszönjük, hogy itt voltatok velünk, tartottatok most is, és akkor várjuk a javaslatokat, és mindenképpen iratkozzatok föl, hogyha még nem tettétek, hogy ne maradjatok le a következő részről sem. Jó, hát nagyon szépen köszönjük a követőinknek, egyre többen vagytok, és Aki meg még nem lenne az, amit iratkoznom mindenképpen föl, mert hetente frissítjük a dolgokat, és akkor jövő héten találkozunk megint. Sziasztok! Sziasztok! Valami? Megköszönés? Agira? Nincs semmi. Megfordult, jó.